Hello, sziasztok! Kezdjük akkor ezt a kis videót. December 22-e van, lassan itt a karácsony, és gondoltam, hogy egy ilyen összefoglaló videót csinálnék a hülyeségeim történetéből, illetve valami olyasmi lenne ennek a címe, hogy hát a hülye az a saját kárán, a normális ember az mások kárán tanul. Én úgy látszik, hogy az előbbibe ugrok mindig bele, és hiába akarom magam meggyőzni arról, és lehet, hogy sokan vagyunk így, hogy végül is kevés pénzből is lehet jó motort venni, mert az utóbbi időben az a tapasztalatom, hogy az összes gedván, szutyok, szar szemetet egyébként, amit nem is olcsón adnak el, én tudtam megvásárolni ebben az országban. Szerintem én vagyok az egyetlen ilyen faszkalap, aki ilyenekbe belenyúl, és mindig azt gondolja, hogy na majd most ezzel aztán kifogja az aranyhalat, és ezzel aztán nem lesz gondja, bár mindig ott van a kis ördög, de hát azok az emberek, akik nekem motort eladnak, azok mind rendesek, mind azt gondolom, hogy ők is valóban annyira szeretik a motorjukat, mint én. Innentől kezdve rossz ember nincs, rossz motor nincs, úgyhogy minden nagyon fasza lesz. Na, kezdjük ezt a kálmáriát, hogy hogyan is nézett ki. Nekem volt egy becsípődésem valamikor, hogy 1,5 milliónál többet nem adok egy motorért, de ez már régen így volt, mondjuk azt, hogy bár 50 éve van a motor a seggem alatt, és hát végigmentem ezen a összes járgányon, ami csak a gyerekkortól, a fiatal felnőttön, a felnőtt, és most már a szuper senior korban, így 60 évesen is egyébként végigmegy az ember. Általában túrasport motorjaim voltak, a legtöbb, ez is jött be az én karakteremnek, vagy az én igényemnek, ez felelt meg a legjobban, ezeket szerettem. 93 óta nem ültem 1000 köbcentinél kisebb motorra, már ez se igaz, majd az elmondásaimból majd hallani fogjátok. Ebből adódóan aztán nekem volt egy bizonyos elvárásom a motorok erejével, megbízhatóságával, mindennel kapcsolatban. No, tehát ez a 1,5 milliós forint, ez azért csípődött be nálam, mert azt mondtam, hogy ez az összeg, amikor rá se ülök a motorra, mert mit tudom én, úgy jön össze egy évben, hogy egyszerűen nem motorozom sokat, vagy nagyon keveset, akkor az nem egy veszteség, hanem ez egyfajta olyan befektetés, ami az én hobbimnak megfelel, és akkor az így elfér a büdzsét illetően. A változás az akkor jött el, amikor a 1100-as ZZR Kawasaki-mat már vagy negyed vagy ötödször kellett vinnem minden évben szervizre azért, hogy kitisztogassák a karburátort, szétszedjék a rendszert, mert ez a mostani nagyon fasz üzemanyag, amit lehet kapni, ez úgy kocsonyásodik be a rendszerbe, hogy ezt kell. Karburátoros motoroknál gondolom nem csak én szívom ezt rendesen, hanem szerintem más is. Na mindegy, a lényeg, hogy ezzel aztán tellett a pupom, és azt mondtam, hogy na ennek menni kell, kéne valami injektoros motort vásárolni, és akkor vettem egy 600-as fézert. Na, itt ugrik be ugye 1000 köbcentig után a 600-as motor, azt mondtam, hogy változott az életem, megöregettem, már nem akarok annyira gyors lenni, többet járok a városba, mint városon kívül, bla bla bla, megmagyaráztam magamnak, hogy tulajdonképpen miért lesz jó ez a motor. Magyarországi 41 ezer kilométeres motor, gyönyörű, szép, tehát tényleg egy szép motort vettem, 1.450.000 forintba került. Körülnéz minden ilyen motorvásárlás előtt egyébként YouTube, egyéb ilyen fórumok, stb. Végignézegettem, hogy ki mit mond róla. Minden jót elmondtak róla, ami csak lehetséges. Azt nem mondták el, hogy akinek ilyen nagy motorjai voltak, és átül egy ilyen kicsire, és ezzel elmegy mondjuk túrázni, vagy egy ilyen hosszabb útra, ahol mondjuk a társaságban én vagyok az egyetlen ilyen kis motor, és mindenhol ilyen 1250-es GS-ek vannak, akkor ez bizony mindenre jó, csak arra nem, hogy utánuk tudsz menni, vagy velük.
Lehet, hogy ezt meg tudja csinálni az, aki pályamotoros, meg aki nagyon szereti ezt a 10-12 ezeres fordulatszámon pörgetni a motor, de én ezekhez nem szoktam, úgyhogy én ezzel a motorral konkrétan nem tudtam motorozni. És én azt mondtam, hogy ezzel nem is akarnék összeszokni emiatt, úgyhogy egy fél év után ez a motor ment is, és akkor azt mondtam, hogy hát akkor túra enduro. Hát GS-ek túra endurók, de mivel nincs a zsebembe 6-7-8 millió forint, ezért kisebb a merítési lehetőségem, motorcsere. Valamikor is így mentek a motorok, hogy én általában cseréltem motorokat, 1-2 pár 300-400 forintos ráfizetésekkel, és akkor nagyon jó motorokat tudtam cserélgetni, és ez nem arra volt, hogy én eladjam őket, hanem egyszerűen ezeket próbáltam így a sok-sok évtized alatt. Nem is volt belőle nekem ezekből szinte soha semmi problémám. Utolsó 4 év. De ezt most elmesélem. Tehát a lényeg az, hogy elcseréltem a FZ-t, és lett egy DL 1000-es Waystrom, egy Suzuki. A gazdája az még az én motoromra fizetett rá 200 000-et, adott egy ilyen szervizlistát, le volt írva közel egy ilyen 400 000 forintos összeg, hogy ráköltött erre a motorra, kicserélték rajta, tudom én, a láncolt, kicserélték a forgórészt, mágnesezték, még volt pár dolog, rendes szervizköltségek, stb. Na mondom, akkor vettem egy olyan motort, egy olyan faszitól, aki ugye ráköltött, karban tartotta, és most végül is lesz egy jó motorom. Esztétikailag van rajta mit csinálni, de hát ez mondjuk nem egy olyan nagy dolog. Hát akkor hajrá! Na és itt indult a kávária, mert az a szerviz cucc, amit ugye erre a motorra, vagy amit adtak hozzá, ez ugye úgy, ahogy volt, kamu volt, illetve egy része. Az elejétől a végéig ezen a motoron sok mindent ki kellett cserélni. Tehát az összes gyári hibája, ami egy DL 1000-esnek van, ilyen évjáraton, ezen a motoron minden megtalálható volt. Úgyhogy körülbelül egy olyan 7-800 000 forintot költöttem erre a motorra, amíg megvolt. Ez több mint egy évig egyébként. Ráköltöttem. A másik dolog, amiért egyébként eladtam, a legnagyobb probléma, az szintén ezzel a társasággal, akinél a GS-ek vannak, elmentem velük egy ilyen Montenegró, Horvátország túrára, és hát ott a szerpentineken, ami nem egészen úgy néz ki, mint nálunk mondjuk a Mátra, ezzel a motorral nagyon meg kellett küzdenem, hogy egyrészt tudjam az ő tempójukat menni, másrészt ez a futómű, a fék és a fogyasztás. Tehát azt a tempót, amit mentünk, én egyszerűen 200 km nem bírtam többet elmenni ezzel a motorral, úgyhogy miattam kellett állandóan megállni, tankolni, hát tele volt a bukszájuk velem, konkrétan. Úgyhogy ennek a motornak is menni kellett, mondtam akkor most, hát GS. Gyerekek, nem kérdés, GS. Bár ráköltöttem erre a motorra egy halom pénzt, itt most már egyszerűen nem működik más, GS-t kell venni. Na jó, de hát megint ugye ott kezdődik, hogy GS-eknek nem kell mondani az árát, a vizes GS-ek azok 5-6 milliónál kezdődnek, és már azok is használtak, újról meg reményem nem volt, hogy én vegyek újat. Böngésztem a hirdetéseket, néztem, hogy a számomra milyen GS-ek lehetnek azok, ami elérhető. Hát bizony a 2010-es évjárat, DOHC és légolajos, istenítették, a legjobb. Tehát annál nincs jobb. Az bárhova elmegy, igénytelen, kurva jó. Ez lehet, hogy igaz akkor,
hogyha annak a GS-nek van egy olyan gazdája, aki mondjuk a szobában tartja, nagyon vigyáz rá, és folyamatosan megadja annak a motornak, ami ez kell. Na most a BMW-k nagy részénél tudjuk, hogy azok általában nem a szobába állnak, hanem azokkal aztán mennek rendesen. Egyrészt, másrészt nagyon sokan leszarják pontosan most már a motorjaikat, és addig mennek vele, ameddig konkrétan pont szét nem esik, vagy éppen nem kell rá valami nagyobb összeget rákölteni. Úgyhogy én is beleestem ebbe a csapdába, és mivel cseréltük a motort, és hát ott már ugye ráköltöttem a Suzuki-ra nem keveset, mondtam 1.8 a csereár, volt egy 2010-es GS, mondtam, 1 milliót ráfizetek, létrejött a csere, és elindult ennek a BMW-nek a kálváriája. Ugye mivel én nem vágom nagyon magát a BMW-t se, és hát ez a vigyél valakit majd magaddal, aki majd ilyen motorja van, és nem tudom milyen szerelő. Hát amikor én mondjuk Budapestről elmentem Debrecen mellé valahová, ahol volt ez a motor, és a motorommal, hogy a két motort lássuk, nem igazán akart velem eljönni egy szerelő sem. De ők haverok se nagyon. Úgyhogy elmentem megnézni ezt a motort. 53 000 kilométer volt a kilométer órájában. Ez egy nagyon fontos dolog, hogy mikor leírják azt, hogy a kilométer állása ennyi, de nem a motorban lévő kilométer ennyi, a kilométer óra állása ennyi. Az annyi volt, 53 000. A motoron lehetett látni, hogy abban nem 53 000 van. De a lényeg az, hogy hát azt mondtam, hogy most már valami kell, és ez a világ legjobb motorja, és most lehetőség van egy ilyenre, hát egy gurigát rádobtam, elcseréltük a motort. Na, elindult ennek a motornak a kálváriája. Elvittem egy motorszerelőhöz, egy BMW motorszerelőhöz, aki meglátta, és azt mondta, hogy na, ezt így, ahogy van, vidd vissza. Ezt vidd vissza, mert ennek a motornak csak baja van. Hát mondom, még csak betoltam ide. Hát ez neki elég volt erre ránézni. Nagyon fasza. Embernek mondtam, hogy akkor cseréljük vissza. Ez egy olyan 2 napon belül volt. A telefont se vette föl, üzenetet is hiába küldtem neki. Ő nagyon jól tudta, hogy ez a motor mennyire gáz, és ez egy igazi kupec volt. Tehát én voltam a madár, ő volt a kupec, a madárra rásozta a kupec a szort, kapott érte viszonylag egy jót, meg egy kis pénzmagot, úgyhogy én meg itt kaptam egy BMW-t, amivel innentől kezdve elindult a szopás. Ez össze volt törve ez a motor, nem kicsit, ennek a vázája volt konkrétan tekeredve, tehát a segédváz az lehetett látni, mikor megmutatták, hogy hát, hogy ez így nem a rendszám közepén áll ez a kerék, hanem a rendszám egyik oldalán van. Nézzem már meg, tehát hát itt nem biztos, hogy egy nyomba fut a két kerék. Mondjuk azt észrevettem, hogy a kanyaraknál az a helyzet, hogy egyik oldalra jobban kanyarok, mint a másik oldalra. De azt hittem, hogy az én vagyok a hülye, meg hát BMW, meg tele van verve ugye ez a váz, ami nagyon fasza. Hát mondom, figyelj, most már itt van, beszoptam, nem akarnám eladni ezt a motort, már meg szeretném tartani. Én azt gondolom, hogy ez majd hosszú távon nekem jó lesz. Igen, nagyon jó lett. A váztól kezdve a kilométer armatúráig, mert az se gyári volt benne, ezért aztán nem is azokat a paramétereket mérte egyébként, ami a motornak a paramétere volt, úgyhogy még azt is egy új kilométer armat, nem újat, bontottat kellett venni bele, egy másikat, mire azt felinstallálták, az is 50 000 volt, és végre megtudhattam, hogy egyébként a motorban 102 000 kilométer volt. A kerékcsapágytól az első féktárcsákon át, a központi rugós tagig, a gardánig, a szöghajtáson át, a nyelestenger gyerekek, minden. Tehát erre a BMW-re, szintén pár esztétikai dologgal kiegészítve, 2 millió forintot locsoltam rá. 2 millió forintot.
felnit is vettem hozzá, mert az a két felni, ami benne volt, az is előző évjáratú volt, és nem a 2010-es, de mondjuk a régi felniket eladtam, és az pariba volt a két felni. Tehát volt egy BMW-t, amit megvettem 2 millió 8-ért, plusz 2-t ráfizettem a nem egész szintén egy év alatt. De az eleje így se jött rendbe egyébként, mert az elején is kellett volna cserélni a teleszkópokat, mert az sem pariba futott. De azt mondtam, hogy erre már biztos, hogy ilyenekre nem költök. És akkor azt mondtam, hogy jó, akkor ettől is meg kéne szabadulnom, mert már kezdi kidobni a sebességeket. A blokkal még nem tudom, hogy milyen baj lesz, úgyhogy mielőtt vezérléscsere van, jó, hát nem kéne ez már tovább. És akkor elvittem szintén egy cserére. A következő csere pedig egy VFR 1002 Cross Tourer volt, automataváltós, V4, gyönyörű hanggal, a motor is így ránézésre csacsi-ragyi, csilli-villi, 52 000 kilométerrel, magyarországi szervizkönyves, előéletet megnézve, és volt egy dolog, amit nem vettem észre, és nem jól néztem meg, mert én vagyok a fasz már megint. Én nem néztem végig a képeit, a műszaki képeket, hanem csak ezeket a paramétereket. Tényleg ennyi kilométer volt benne. Magyarországi szervizkönyves, az összes kulcsával, stb. Elmentem vele motorozni, hát meg kellett szokni egyébként ezt a motort. Ennek egy nagyon nagy baja van, hogy kurva nehéz, és valahogy itt a súlypontja ennek a motornak nagyon nem igazán akar összejönni, mert mikor elindulsz vele, akkor már könnyű vele motorozni, de lassan baszki, állandóan el akar dőlni ez a motor. Tehát ez mindig valamerre el akar, egyszerűen nem találja meg az egyensúlyt az ember, pedig normálisan leér róla a lábam meg minden, csak az automataváltó, az indulások, hogy nem tudod csúsztatni a kuplungot, hanem vagy megrántja, és akkor úgy indul el, vagy nagyon-nagyon óvatosan az elektromos gázzal bánva. Tehát ezt rohadtul meg kell szokni ezt a motort. Arról nem beszélve, hogy ha ezzel is elmész mondjuk egy ilyen szerpentines útra, akkor cumi van, mert egyszerűen az automata váltó, csak a kézi váltó volt az, amivel igazándiból lehetett vele menni. A futóművel az nem teljesen a szerpentinekre való, de lehet vele motorozni, szóval nagyon össze kellett volna vele szokni. Viszont autópályán, ha lementem vele Brácsra, meg visszajöttem vele, egy álom volt, tehát majdnem elaludtál a motoron konkrétan, semmit nem kell csinálni, vagy olyan utakra elmentél, ahol nincsenek szerpentinek, tök jó volt. Hát igen, mikor elmentem vele erre a nagyobb útra, visszajöttem vele, mondom, elviszem, hát szerviz, olajcsere, nézzük már meg, mi van, mert egyébként úgy sok bajt nem tapasztalok. Egy dolgot tapasztaltam rajta, hogy amikor 150-160 köré már vagy körül megyek, akkor periódikusan elkezd berázni a kormány, tehát ilyen rezonancia jön a kormányba, ilyen 2-3 másodpercenként váltakozva, és ha lejjebb megyek a sebességgel, akkor így abban marad. Mondtam, hogy kormánycsapágy itt beszart, vagy valami. Elvittem a Valeo szervizbe, Valentin, meg kéne nézni, szerviz, stb. Persze, jó, oké. 2 nap eltelt, hív, mondja, hogy hát gyere, mutatnék valamit, mert nagy gáz van ezzel a motorral. Hát milyen nagy gáz lehet ezzel a motorral? Hát mi? Szét volt szedve, és akkor elkezdtem mutogatni, hogy ez barátom, ez darabokra volt törve ez a motor. Oly annyira, hogy még a váz is heggesztve van. Kormánycsapágyat csak úgy tudok cserélni, hogy egyszerűen a 2 kifli is úgy el van görbölve, ami a teleszkópokat fogja, hogy alig belőle kiütni, tehát a teleszkóp se igazándiból van egyenesen, tehát ha cserélni kell a szimmeringeket, akkor ő ezt már nem cserélné, mert ő se a nevét nem adja meg, se garanciát nem ad. Úgyhogy ezt a motort, ha lehet, akkor többet ne hozzam ide hozzá. Ja, arról nem beszélve,
hogy amikor elmentünk a túrára, akkor az egy nyálkás, szaros, fosos időben mentünk, és mit ad Isten, hát megállt az egyik henger, tehát a 4-ből csak 3 ment, úgyhogy haza is jöttem a túra közepén, úgyhogy buktam ezt a túrát, és ehhez még hozzátenném azt, hogy a BMW-nél is azt tette be nekem a kaput, hogy elmentünk volna egy 6 napos túrára, ki lett fizetve az egész, és az indulás előtt egy nappal a nyeles tengely az úgy, ahogy volt, az elfelejtett rajta ricni lenni, tehát vége lett. Úgyhogy motor is kapott egy ilyen 6-700 ezret, ami rá lett locsolva, plusz buktam még a túrát is, úgyhogy kurvára belopta magát a szívembe. Visszatérve erre a motorra, ugye itt is túrán beszart, fél túrát tudtam vele végigcsinálni, azt mondtam, hogy hát a hegyi túrákat 3 hengerre nem csinálom, mert már majdnem föl kell tolni a motort néha olyan helyeken, úgyhogy én hazamentem, úgyhogy buktam a fele túrát is, plusz a motorra megint rá kellett locsolni egy csomó pénzt, ezeket ugye kicserélve, és a srác megpróbálta összerakni ezt a motort amennyire csak lehet, mert nem az a baj, hogy összetöri valaki a motort, az egy dolog, hanem az összetört motort, azt hogy taknyolják össze, vagy hogyan dobálják össze. Na most ez össze-vissza volt dobálva, úgyhogy itt a Valentin megpróbált ebből kihozni amennyit csak lehet, megpróbálta ezt tényleg összerakni amennyire csak frankon lehet. Úgyhogy hát mondtam, ennek a motornak is egyrészt azért kell mennie, mert automataváltós, én ezt nem tudom megszokni, másrészt meg úgy vagyok vele, hogy törött motort én nem tartanék meg, mert ezek a paraméterek, ezekkel ez a motor nem könnyen eladható. Úgyhogy megint kerestem a motorcserét, mert hát megint csak ott tartok, hogy a motorra keresek és arra költök, félretenni így nagyon nem tudok, tehát akkor nézzük meg, mik a lehetőségek. És jött egy 1190-es KTM, egy Adventure. Én az életemben nem gondoltam volna, hogy KTM-re ráülök. Soha nem volt ilyen elképzelésem, hogy KTM. Viszont megint csak végignézve a videókat, fórumokat, azt mondták az egyik legjobb motor, mármint a KTM-ek közül, meg úgy egyébként sem szar motor, és úgy kezdődik, hogy 60 kg-val könnyebb, mint a VFR. És akkor azt mondtam, hogy na hát akkor próbáljuk meg ezt. Úgyhogy most ott tartok, hogy ebben is ilyen esztétikai dolgok, és egy pár olyan dolog, ami számomra fontos volt, azt már ugye ráköltöttem, most a átírásokat ne vegyük alapul, de vettem hozzá 2 Pirelli Scorpion gumit, ami mindenféleképpen kell rám, hogy rajta van, az számomra az ilyen inkább sportgumik, mint enduro, vagy illetve hát ilyen túra enduro gumik. Mivel tudom azt, hogy egy-egy túrán azért le fogunk menni az aszfaltról is. Másrészt vennem kellett rá egy középső dobozt, de mivel oldalsok alumíniumok, ezért hát a középső is azért azt gondoltam, hogy az így jó lesz. Az már egy 150 volt, plusz a platni, stb., mert ugye az nem volt rajta. Meg kellett csináltatnom az ülést, illetve megcsináltattam az ülést, nem kellett volna, csak megcsináltattam Juhász Lacival Kiskullacházán az ülést, mert ami rajta volt egy Touratech ülés, hát én csak Kecskemétről hazajöttem vele, de ez már egy Spárta volt, tehát mondtam, hogy akkor ezt most inkább cseréljük, mert ezt el fogok menni megint ilyen több ezer kilométereket, a picsámat szétülöm, úgyhogy ez nem lesz olyan kényelmes, és akkor most tulajdonképpen, ugye mondtam, hogy minden motornak megvan a maga elismert szerelője, úgyhogy Banduszhoz, Dunaharasztiba kiviszem a motort, és hát megnézzük, hogy mégis mit kell rajta csinálni, mi a javaslat, nézze át, hogy jövőre, amikor itt a szezon, akkor úgy induljak ezzel a KTM-mel, hogy már ne legyen gond. Egy gond ugye még van is vele, amit lehet rajta látni, hogy visszajelzi, hogy a központi rugóstrag, mivel hogy elektronikus futómű van rajta,
itt az állítással probléma van, és visszajelző, hogy ott valami prücök van. Hát, hogy ez a prücök hány százezerbe fog kerülni, ezt még nem tudom, de lehet, hogy egy egyszerű dolog lesz. Egyszerűen csak lehet, hogy egy érzékelő szart be, fogalmam nincs. Úgyhogy ezek lehet, hogy valami van vele, ez nálam mindig fölkészülök, ez olyan 3-4-100 ezerbe fog kerülni, amivel most már tényleg tele van a tököm, de most már remélem, hogy meg fogom találni azt a motort, amit így pár szezonban folyamatosan fogok tudni használni, és nem lesz vele gondom, és meghálálja valamelyik már azt a törődést, amit kap nálam, mert úgy látszik, hogy valamiért nem kapom vissza ezeket, amennyit én ráfordítok erre a motorra. Bízom a szerencsében, meg bízom abban, hogy ti nem jártok úgy, mint én, ti nem vagytok ilyen faszok, mint én, lehet, hogy ebből is akkor talán tanultok, és bemeritek vallani saját magatoknak, amit én egyébként mindig bevallok, ilyen vén fasz fejjel is, hogy jobban, körültekintőbben kellene motort vásárolni, de hát baszki, ha nincs pénzed, akkor ez egy szerencse kell sajnos, mert máshogy ez nem működik, vagy valami olyan ismerőségi körből kell venned motort, akik végül is viszonylag olcsón eladják neked, és hát nem jársz velük rosszul. Én nálam ez egészen eddig a pontig sajnos visszaütött. Most reméljük, hogy jobban fogok járni. Jövőre majd beszámolok erről a KTM-ről, hogy tulajdonképpen mi is történt. Úgyhogy ennyi lett volna. Valakit érdekel valami részlet, privátban simán, vagy nagyon szívesen elmondom, vagy leírom. Nektek meg nagyon kellemes karácsonyi ünnepeket kívánok, széles utat, és hát ne járjatok úgy, mint én. Okos az ebből a mások kárából szokott tanulni. Na, további szép napot és jó motorozást kívánok nektek. Sziasztok!